Hát sziasztok srácok, mi újra játékkrónikások vagyunk, és ma, ahogy látható, loadoutozni fogunk. Ez egy nagyon furcsa játék, még sosem játszottam vele, de hát azt mondták, hogy nagyon véres, meg a videójában is láttam, úgyhogy kicsit olyan buttaságnak tartom, de mindegy. Aréna. Find a match. Mi az aréna? Na mindegy. Hát akkor itt is vagyunk. Úristen, mi történik? Ez azt hiszem egy ilyen PvP pálya. Ho. Nyugi van emberek. Jó banda vagy. Meghaltam. Fúj, nézzétek már a kezét! Úristen! Ezek ellenségek amúgy. Ne. Jó. Jó, megnyugodtam. Ez az. Ez, hogy csak assziszt. Anyádat csak assziszt. Ne, meg fogok halni. Színégtem! Hogy, ne. Ott volt a jó fegyver. Nekem az kellett. Állítom valami control point. Hogy. Itt jumpolgatok. Na jó van. Szegény gyerek szétégett. Aha, jó van. Hops, itt vannak. Itt vannak ilyen ellenségek. Fú, én durván tudom. Killerek össze-vissza mindenkit. Isten, honnan lőnek? Assziszt. Még be is mutat neki. Úristen. De ezt kinek írták ezt a játékot? Most komolyan. Attack! Gyorsan! Attackolják ezt a valamit. Akármi is ez, de attackolják. Hova ugrál ez? Bye, én mindjárt meghalok. Oh. Na így. Így jó. Nem igaz.
Segítség! Honnan lőnek? És ki? És miért? Ezek gyorsan kinyírtak. Hát ezért nem szeretek. Mikor lesz Trump. Fúj! Menj innen! Ezt foglaljuk már vissza. Mi? Pick up. Ha. Na most gyertek ellenem, ha már? Hopp. Ajaj. Valaki nagyon lő. De nem igaz, hogy pont mindig most fogom, ilyenkor fogyok ki. Nem. És ezt hol mutat? Segítség! Kill! Most duplantolja ez a gyerek. Nem szétszúzik. Segítség! Még mindig nagyon segítség. De... Buta játék. Na, hol vagy? Fuck. Nem jó ez a játék. Ez butaság. Azt se tudom, hogy milyen fegyvereim vannak, mikor vált át rájuk, és hogy miért nem vált át rájuk, amikor én azt akarom. Például azt sem értem, hogy te most miért nem döglesz meg mondjuk te. Szóval sok minden nem értek. Meg azt sem értem, hogy ez az. Hogy ezt miért nem érte meg senki eddig. Krem. Do you know Pici Luffy? De ez... Hogy kell ezt elfoglalni? Ja, én most újra életettem volna. De nem áll, hogy ezt tudja, hogy itt vagyok. Defeat, fúj! Mert csak 3-an voltunk. És én szarokkal voltam együtt. Ez nem vicces. Na jó, mindegy. Reward box. Guys, azt kaptam boxot után. A box az mindig segít. Nem, quit match.
Customize. Full Auto, level 3. Ezt állítsuk át. Ezt is. Scope. No. Hú, na hát igen, ez volt a... Mi az? Fegyvercsinálós rész. Hát ezen kívül nem sok része van amúgy. Mi az, hogy locker? A játéknak. Bocsánat, fingom nincs, hogy milyen részei vannak a játéknak. De amúgy ezen kívül már tényleg nincs sok része. Hát... Ezen kívül... Nem tudom, már csak a... Mindenféle... harcok, meg ilyen hülyeségek vannak. Hát akkor szerintem ennyi lenne mára a Loadoutból. Attól függetlenül, ha tetszett nektek a videó, akkor lájkoljatok, iratkozzatok fel a csatornánkra, és sziasztok!